Tisztelt Pálosvörösmartyak! Szeretném bejelenteni, hogy indulok az ezévi polgármester választáson. Úgy érzem, eljött az idő, hogy ha lehetőségem lesz, akkor tehessek újra Pálosvörösmart fejlődéséért. Az Abasártól történt elvárásunk után 8 évig voltam alpolgármester akkor, amikor beruházásainkkal, fejlesztéseinkkel letettünk egy új Pálosvörösmart alapjait. Természetesen azóta is voltak kisebb mértékű projektek, előremutató kezdeményezések. A 2021-es falugyűlésen viszont komoly ellentétek kerültek felszínre a polgármester és a falu lakossága között a fejlesztések, a közösségi élet és a háziorvos kérdésében is. Az elfogadható, megnyugtató válaszok pedig elmaradtak. Már oda jutottunk, hogy az elmúlt időszak munkájának beszámolóját és a jövőre vonatkozó terveket a polgármester a nyilvános fórumot kerülve köznélküli közmeghallgatáson tette közzé, amire csak írásban lehetett reagálni, a válaszokat pedig várhatja a lakosság. A beszámoló tartalmazta azokat a célokat és terveket is, amit a településünk vezetése az elkövetkező időszakra megfogalmazott. Ez a terv csak karbantartási, kisebb felújítási munkákban, valamint növények ültetésében merült ki. Bízom benne, hogy ez a tervezet nem csak bennem keltett hiányérzetet. Amennyiben tényleg csak ennyit fejlődnénk a következő időszakban, akkor véglegesen megrekedünk azon a szinten, ahol 10 évvel ezelőtt már voltunk. Oda lesz a presztízsünk, nem gyarapodnak az értékeink, és a jövőben csak vegetálni fogunk. Ez nem Pálosvörösmart, ez nem lehet a jövőképünk. A júniusi választással le kell zárnunk ezt a korszakot. Újra keményen kell dolgozni, minden lehetőséget megragadva a fejlődésért. Biztonságunk megőrzése mellett nyugodt, alkotó légkört kell teremteni, aktív közösséget kell építenünk, és vissza kell térnünk a fejlődés útjára egy jól kidolgozott stratégiát követve. A következő időszakra vonatkozó terveket és az azok megvalósításáért dolgozni kívánó társaimat az elkövetkező időszakban fogom bemutatni. Mit kell tudni rólam? Pálosvörösmarty vagyok, 57 éves, 25 éves lányom büszke apukája. Jelenleg kapcsolatban élek. Nagyszüleim és szüleim is itt éltek. Én is itt nőttem fel, és én még ide jártam alsó tagozatos iskolába is. Közel 50 évet éltem Pálosvörösmarton, jelenleg is a lehető legtöbb időt itt töltöm. 1989 óta folyamatosan dolgozom, és bizonyítottam vezető beosztásokban az idegenforgalom, a kereskedelem és az építőipar területén is. Az eddig elvégzett munkára alapozva bizalommal és tenni akarással készülök arra, hogy megmérettessem magam Pálosvörösmart polgármesteri pozíciójáért. Pálosvörösmartyak, tegyünk közösen a fejlődésért. Pálosvörösmartnak van választása.